Erről én megkérném aztán majd későbbiekben dr. Jámbor Endrét, hogy mondja el, miért is vagyunk ma itt. Átadhatom a szót. Köszönöm szépen. Szeretettel köszöntök mindenkit. Nos, úgy gondolom, hogy nagyon sokat beszélnek a pénzügyi szakemberek a megfelelő pénzügyi kultúráról, és én szerintem nagyon fontos az, hogy még beszélgessünk egy kicsit a megfelelő egészségügyi kultúráról. És meglátjuk mindjárt, hogy ez olyan, ahol minden mindennel összefügg, és az, hogy megmossuk a kezünket, az egy természetes dolog. Az, hogy a szájunkban milyen higiéniát tartunk, szerintem ott kezdődik az egész egészségügyi kultúránk. Én amikor először erről az ultrahangos készülékről hallottam, akkor elkezdtem gondolkodni azon, hogy ultrahang. Hát ugye, hol találkoztam én ultrahanggal, mondjuk a denevéreknél, de ugyanez a nőgyógyászatban, hogy a delfinek is ultrahanggal tájékozódnak. De van az ultrahangnak egy olyan tulajdonsága, ami elsőre az emberek nem biztos, hogy eszébe jut, de aztán, hogyha belegondolunk, akkor talán a mi szempontunkból is ez a legfontosabb tulajdonság, ez pedig az, hogy a fertőző kórokozókat, ágenseket képes elpusztítani. Ezt tudjuk mi tulajdonképpen kihasználni a termékeinkkel. Nézzük meg az etiológiáját a betegségnek, ami a szájban végigmegy, és amiben az ultrahangos fogkefével be tudunk avatkozni. Ugye minden probléma alapja a szájban lévő baktériumoknak az összessége, és hogyha végig gondoljuk, akkor az emberi szájban van és keletkezik a 80%-a azoknak a baktériumoknak, ami később a teljes szervezetünkbe eljut. Milyen olyan látható vagy kevésbé látható jele van, amit mi tudunk érezni. Például ilyen az, amikor elkezd vérezni az ínyünk, ilyen az, amikor ínygyulladásunk van. Ezt egyébként nagyon röviden azt mondhatjuk, hogy egy parodontitis jelenik meg, ami a kezdeti stádiumban még nem annyira látványos és nem annyira kimutatható sokszor, csak apró jelei vannak, de későbbiek során komoly betegségek forrása lehet. Ugye, hogy próbáltunk ezzel ellen védekezni eddig? Hát a hagyományos fogkefékkel, majd jöttek az elektromos fogkefék, amelyek már hatékonyabbak voltak. Mind a kettőre az a jellemző, hogy a szájban lévő baktériumflóra megtelepszik, és gyakorlatilag, mikor legközelebb visszadugjuk a fogkefét a szájunkba, hát akkor egy kicsit WC-kefe effektus van, mert hogy sajnos a fogkefére megtelepedett baktériumok egy jó része ott is marad, és ez kerül vissza a szájunkba. Nagyon-nagyon fontos, hogy ez az ultrahangos fogkefénél nincs így, hisz az ultrahang az baktériummentesíti a fogkefét, és gyakorlatilag ezzel teljesen egy steril fogkefe kerül vissza a szájunkba. Egy kicsit nézzük át az eminent professzionális fogtisztításának a lényegét. Az ultrahangos fogkefe abban egyedülálló, hogy az ultrahang a korábbi ultrahangos fogkefékkel ellentétben nem a fogkefének a nyelében, hanem a fejében keletkezik. Ez azért nagyon fontos, mert mindenki emlékszik még, hogy mondjuk a 424-es gőzmozdony az kb. 8%-os hatékonysággal működött. Ehhez képest egy dízelmozdony már 30-50%-os hatékonysággal működött, a mai legkorszerűbb villanymozdonyok meg 70-90%-os hatékonysággal. Nagyjából ugyanez a helyzet, ami ultrahangos fogkefékkel is, azzal, hogy az ultrahang egy mikrochip piezóval a fejben keletkezik, és a sörtékkel továbbítódik a fogra, illetve az ínybe, ezáltal egy sokkal hatékonyabb tisztító effektust biztosít. Ha egy kicsit tovább nézzünk az egészben, akkor ahogy említettem is, a baktériumok 80%-a az a szájüregen keresztül jut be a szervezetbe, és azt is mondtam már, hogy az első
jel az, hogy elkezd vérezni a fogény, gyullad lesz a fogény, megjelenik a fogkő. A fogkő tulajdonképpen semmi más, mint a baktérium és a nyálból kicsapódó mészanyagok, úgy hívják konglomerátuma, tehát gyakorlatilag baktériumok ezzel a meszes anyaggal együtt képezik a fogkövet, ami íngyulladáshoz vezet, majd később ínsorvadáshoz, csontpusztuláshoz. És hát ez túlmutat a szájüreg jelentőségén, hisz a véráramba is bekerülnek ezek a baktériumok a szájüregen keresztül, és így az általános érrendszeri, illetve általános szisztémás hatása is van. Itt egy pár olyan betegséget sorol föl ez az ábra, amire nem is gondolnánk, akár a szívre, szívérrendszerre, akár a terhességre, akár a cukorbetegségre, de mondhatom a csontritkulást is, mint olyan folyamat, amit befolyásol a parodontitis. Itt már láthatjuk, hogy többről beszélünk, mint szájhigiéne. Itt egy egészségügyi kultúráról beszélünk, amiben az ultrahangos fogkefe egy forradalmian új dolog. Azt kell tudni egyébként az ultrahangos fogkeféről, hogy nem teljesen új már, hisz 2009 óta gyártja az EMI ezt a 2032-ig szabadalmaztatott ultrahangos fogkefét, és Magyarországra ugye hivatalos 2014-ben került be, tehát újszülöttek minden vicc új. Nekünk ez 2014-jel kezdett el, és úgy gondolom, hogy éppen ezért a mi feladatunk az, hogy azokkal az emberekkel megosszuk, akik még erről nem tudnak. Itt látható, hogy a baktériumok a szájban a fog romlásának a klasszikus folyamatát és lefolyását idézik elő. Itt észlelünk azon kívül, amit én már elmondtam, a fogényvérzés, fogénygyulladás. Nagyon sokszor hideg-meleg érzékenység, édesre érzékeny, savanyúra érzékeny. Ez a fogvályásban nyilvánul meg, hisz ezek az ingerek, a fogbél, pulpa néven szerepel, annak az irányába kerülnek a denti csatornákon keresztül, és hát ez egy igen kellemetlen dolog tud lenni. Gondolom, hogy akinek már fájt a foga, az tisztában is van ezzel. És hát mi a kezelési lehetőség? Ugye nagyon sokszor a fogmegtartó kezelésbe a tömések tartoznak, de én ide sorolnám a fogkőeltávolítás, ami egyébként egy kemény ultrahanggal történik a fogászatban, a ultrahangos fogkefe lángú ultrahangjával szemben. A fog gyökérkezelése, akár a fog elvesztése, kihúzása, és hát a pótlások, amik ugye koronahíd, vagy akár hogyha nincs megfelelő számú fog, akkor implantátum formátumban lehetségesek. Az ultrahangos fogkeféről amit tudni kell, hogy a hagyományos fogkeféknél ugye azt mondtuk, hogy legjobb lenne reggel, illetve este fogat mosni, ez így is van, tehát naponta 3-szor, itt naponta 2-szer tulajdonképpen teljesen elegendő, hisz 12 órára baktériummentesíti a szájat, és emellett természetesen az évente 2-szeri kontroll és szűrővizsgálata a fogorvosnál nagyon fontos. Itt nincs ideírva, de én mondom azért is, mert ugye minden egyes fogászati szűrővizsgálat egy rák megelőző vizsgálat is, tehát nagyon fontos az, hogy évente 2-szer elmenjünk a fogorvoshoz. Amennyiben szükséges, akkor egy professzionális fogkőeltávolítás, bár tapasztalataim szerint, akik elkezdik használni az ultrahangos fogkefét, és használják folyamatosan, náluk ez a probléma azért nem áll fönn. Mindig azt szoktam javasolni, hogy amikor elkezdjük az ultrahangos fogkefét használni, és mondjuk egy nagyobb fogkő van a számban, akkor azért azt mielőtt elkezdjük használni, mindenképpen professzionális módon kemény ultrahanggal szedessük le. Már csak azért is, mert nem mindegy leszedi ez is a lágyabb ultrahang, csak mondjuk 2-3 hónap alatt, és addig is a fogkő kifejti a káros hatását. Tehát itt igazából még, amiről szó volt, hogy a plakot, a fogkövet eltávolítjuk egy fogkő levétellel, és hát a baktériumok elpusztítása, ez az ultrahangos fogkefe révén ez biztosított, hisz 12 mm mélyen átfertőtleníti a fogágyat. Amit el
el lehet még mondani a ultrahangos fogkefével kapcsolatban, ez egy olyan innováció, ami teljesen újfajta fogmosást és egy teljesen újfajta fogmosási élményt biztosít. Először is azt tudni kell, hogy abszolút súrlásmentesen, tehát csiszolásmentesen tudjuk a fogainkat tisztítani. A hagyományos fogkrémek 90%-a az csiszoló, súroló anyagokat tartalmaz, amely apró mikrokarcokat okoz a fogzománcba, ezáltal érzékeny is teheti, másrészt pedig károsítja is. Az Evidentnek háromféle különböző fogkréme van. Most már kálcium tartalommal is kaphatóak ezek a fogkrémek. Persze ez nem azt jelenti, hogy ne fogyasszunk tejet, de hát végül is nem rossz egy kálciumban dús környezetet, ha biztosít. A lényege az, hogy mikrobuborékok milliói képződnek a fogmosás közben, ami a ultrahang hatására, a mikrorobbanások következtében úgy tudnám összefoglalni ezt, mint egy gőzborotva, gyönyörű szépen letisztítja a fogat, az összes elszíneződést leszedi róla, a kisebb fogköveket leszedi, és amit saját fogamon is megfigyeltem, hogy egy sokkal szebb, transzparensebb, világosabb fog lett, 3-4 árnyalatot világosodott az én fogam is, amióta az ultrahangos fogkefét használom. Ez egyébként abba belegondolva, hogy egy fogfehérítés ilyen 40-60 ezer forintba kerül, azt mondom, hogy már vissza is jött a készülék ára. Az Evident ultrahangos fogkefe hatásait foglalja össze a következő ábra. Az első pont nagyon-nagyon fontos és lényeges friss lehelet. Biztos sokan láthatunk olyat, amikor valaki velünk szembe beszél, és akkor legszívesebben arra mennénk, elfordulnánk, mert olyan kellemetlen a lehelete. És nagyon sokszor nem is lehetnek ezek az emberek róla, annak ellenére, hogy esetleg megfelelő szájhigiéniájuk van, olyan helyeken telepednek meg a baktériumok, amit a hagyományos fogkefék nem tudnak kezelni. Az Evidentnek az ultrahangos fogkeféje viszont ezt a problémát tökéletesen tudja orvosolni. Nekem például az egyik páciensem, aki világéletében arra panaszkodott, hogy nem tud a rossz leheletétől megszabadulni, 1 hét múlva hálásan jött és mondta, hogy már javul és egyre jobb. 2 hónap múlva azt mondta, el is tűnt teljesen. Az ultrahang hatása, második pont, ami nagyon fontos, a vérkeringés javítása. Ez nagyon-nagyon lényeges, mert a gyulladásos folyamatoknak a regenerációjához a megfelelő vérellátáshoz hozzátartozik, és így egy jobb vérkeringés és sokkal jobb sejtregenerációt tud elősegíteni. És mint ilyen, úgy gondolom, hogy egy remek lehetőség, hogy természetes módon ezek a gyulladt, pusztult sejtek pótlódjanak. Ami még fontos, hogy a ultrahang az a fogkefe fejből, fogkefe sörtéjén keresztül kerül a fog felszínére is, illetve 12 mm mélyen a fogányban. Így például implantátumoknál nagyon-nagyon fontos és lényeges, hogy ultrahangos fogkefét használjunk, hisz az implantátumoknak a fertőtlenítésében egyedül az ultrahang az, ami mai nap egy olyan eljárás, amit mindenki tud alkalmazni és biztonságos. Ugyancsak a fogszabályzók is egy nagyon fontos és lényeges területe, hisz a fogszabályzóknál a legnagyobb probléma az, hogy ha lekerül a fogszabályzó, akkor ilyen sárgás-barnás elszíneződések maradnak azokon a pontokon, ahol az úgynevezett breketeket, azok a kis zárak, amihez a fogszabályzónak az ívét rögzítik, fölkerülnek a fogra. És hát azzal, hogy meggátolja az ultrahang a plakk és a fogkő képződését, ezáltal nem csak a kellemetlen lehelettől szabadulunk meg, hanem a fogívérzés, a fogkő problémája is megoldódik. A mikrotisztításról már beszéltem, itt igazából még a fogkrémekről szeretnék egy mondatot mondani. 3 fogkrémünk van, ebből 2 fluortartalmú, egy pedig fluor és parabénmentes. Ez azért lényeges, mert 6 éves kor alatt is használható a Nature nevezetű fogkrém, amit itt látunk, ez a zöld színű, ez ugye fluor és parabénmentes, és gyerekek is használhatják. A
felnőtteknél azt mondom, hogy aki fluorérzékeny, szintén a Nature-t használja. Van a Mild, ami egy közepes, de enyhe ízesítésű, és a Fresh, ami egy erőteljesebb ízesítésű. Ami még orvosi szempontból fontos, hogy az Evident termékei azok klinikailag teszteltek. Ha valaki megnézi a dobozt, akkor rajta van a TÜV, ez a német minőségbiztosító cégnek a márka jelzése, tehát azt jelenti, hogy egy minőségbiztosítási szempontból is teljesen elsőrangú a készülék. Ha valaki ezt megkérdezi, hogy van-e valamilyen minőségbiztosítási rendszerrel ellátva a készülék, akkor ezt jó, ha tudjuk. Ami kérdeztek még tőlem, hogy az ultrahang az hosszú távon mennyire káros a szervezetre. Itt egy nagyon fontos kérdést kell tisztázni, ez egy lágy ultrahang. A fogászatban mi, amit használunk, az egy kemény ultrahang. Az összes képalkotó ultrahang kemény ultrahang. A lágy ultrahang az teljesen biztonságos, 0,2 watt a teljesítménye a lágy ultrahangnak, és ami miatt fontos és lényeges, 50 wattnál van bármilyen jellegű hatása az emberi szervezetre. Tehát ez, hogyha megnézzük, akkor 250 része a 0,2 watt az 50 wattnak. Tehát mindenki láthatja, hogy ez egy teljesen ártalmatlan, hosszú távon is. Egy picit a helyes alkalmazásról is beszéljünk, hisz teljesen másképpen kell fogat mosni az ultrahangos fogkefével, mint a hagyományos fogkefékkel. A legjobb tapasztalataink szerint az, hogy a fogkefe sörtéket megnedvesítjük, a fogkrémet szétkenjük a fogak felszínén, kívül, belül és a rágó felszínen, és mivel a fogkefe szélessége 3 fejnyi, ezért nagyjából 3 fogat tud 10 másodperc alatt megtisztítani a fogkefefej, és ezt mindig 3 fokkal tovább tolva. Szoktam viccesen mondani, hogy 10 másodperc és 6 perc közötti időszak, kinek mennyi foga van, tehát ennyi alatt lehet körülbelül megtisztítani a szájat. Hozzáteszem egyébként, hogy akinek protézise van, arra is van egy remek megoldása a cégnek, ez majd a legvégén benne lesz. Ez egy ultrahangos skál, amiben tökéletesen meg lehet a fogsorokat tisztítani. Tehát ami itt még ki szeretnék emelni, hogy a még hatékonyabb fogmosás érdekében érdemes a fogmosás előtt egy alapos öblítés, és fogmosás után most ugye új termékünk lesz a szájvíz, ezt mindenkinek javaslom majd a szájvízzel történő öblítés, addig, amíg ez nincs, addig egy bővízzel történő öblítés, vagy egy hagyományos szájvízzel történő öblítés is jó, illetve a fogsejjem használata az ultrahangos fogkefével sem nélkülözhető, hisz erősebb, mondjuk csülöknek hasonló inasabb húsdarabok, azok be fognak akadni a fog közé, és azt az ultrahang sem szedi ki, ez természetes. Erről már beszéltem, az RDA értékről mondanék még 2 mondatot. Ugye ez a fogkrémnek a csiszoló értéke az, hogy milyen abráziót, milyen kopást okoz az adott fogkrém. Hát ez abszolút nulla az Evident fogkrémnél, és úgy gondolom, hogy ez egy egyedülálló jó dolog. Még néhány gondolatot, hogy milyen fogkefefejek vannak. Ugye van a felnőtt fogkefefej, van a gyerek fogkefefej, amit használhatnak a gracilisabb hölgyek. Volt felém ilyen kérdés is, hogy a felnőtt fogkefefej az túl nagy egy hölgynek mondjuk a alsó fogívéhez, akkor javasoltam neki, hogy használja a gyerek fogkefefejet 2-3 hónapig jó egy ilyen fogkefefej. Ez természetesen annak is a függvénye, hogy ki mennyit használja. Én úgy gondolom, hogy azt már lehet látni és érezni, amikor már nem annyira hatékony, mert akkor már nem olyan a tisztító hatása sem. Tehát ezt mindenki fogja érezni, hogy na, már most nem annyira sejmes a fogam, mint előtte volt. Olyankor, ha nincs 3 hónap, akkor is javaslom lecserélni.
Aztán a harmadik féle fogkefe, amiről nem beszéltem, az ortodonciás fogszabályzós fogkefefej. Ez egy speciális fogkefefej, amit a fogszabályzókhoz alakítottak ki, kicsit más a dőlésszöge, és úgy gondolom, hogy egy nagyon jó tisztítási lehetőséget ad a fogszabályzókhoz. Hát ez nagyon aranyos ez a két majom, szerintem lehet, hogy 10 év múlva már ők is ezt fogják használni, úgyhogy tényleg még a apróságokon múlhatnak nagy dolgok. És hát nagyjából ennyi volt a mai előadásunk. Én remélem, hogy egy keresztmetszetet tudtam adni az ultrahang felhasználásával, az Evidenttel, és úgy gondolom, hogy aki ezt a technikát használja, az a jövőben is fogja használni, és másoknak is fogja ajánlani. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet.